1613 óta a Romanov család leszármazottjai uralkodtak Oroszországban, ahol nagyon erős hagyománya volt a monarchia iránti tiszteletnek. A cár nem csak uralkodója, de szimbóluma is volt az orosz birodalomnak, amely a 19. század végére a közép-ázsiai gyarmatosítást követően 20 millió négyzetkilométernyi területtel és 130 millió fős lakossággal rendelkezett. Bár nagy hatalomnak számított, Oroszország modern értelemben fejletlen volt, sok problémával és belső ellentmondással küzdött. A 19. század második felében ugyan történtek fentről jövő mérsékelt reformok, de ezek inkább az állam működését és nem a társadalmi vagy politikai viszonyokat érintették, ráadásul megmaradtak a rendszert évszázadok óta jellemző, erőszakos hatalomgyakorlási módszerek is. A rend fenntartásában meghatározó volt a hadsereg, valamint az állami rendőrség szerepe, és megkezdte működését az Okhrana, vagyis a politikai rendőrség is, ami ügynök és besúgó hálózata révén az értelmiségieket és a sajtó tevékenységét felügyelte. Az európai nagyhatalmak vezető szerepüket a második ipari forradalom nyomán kibontakozó gazdasági fejlődésnek köszönhették. A század utolsó harmadában a nehézipar, a villamosipar és a gépgyártás eredményei alapján számított egy ország fejlettnek vagy fejletlennek. Ezeken a területeken a hatalmas Oroszország elmaradott volt, amit a konzervatív szemléletmód okozott, és a tőkehiány hátráltatott. A cári Oroszország végül a több évtizedes politikai elszigeteltségből kitörni akaró francia köztársasággal kezdett együttműködni pénzügyi, gazdasági területeken, majd a kapcsolatukat elmélyítve katonai szövetséget kötöttek. Ez az együttműködés lehetővé tette, hogy a francia tőke az orosz modernizáció legfontosabb hajtóereje legyen. Az állam kedvezményekkel támogatta a nehézipari vállalkozásokat, és hatalmas beruházásokat indított el, amelyekhez a francia bankok hiteleket nyújtottak. A felemás helyzetet itt az okozta, hogy az iparfejlesztés egyenlőtlenül valósult meg a birodalomban. A legfontosabb ipari központok szigetszerűen jöttek létre, kiemelkedett közülük az 1712-től fővárosnak kinevezett Szentpétervár, Moszkva, valamint a Donyeck-medence és a Kaukázus vidéke. Ezeken a területeken megjelent és koncentrálódott egy új társadalmi csoport, a munkásság, aminek alig elviselhető munka és nyomorúságos életkörülményei egy újabb társadalmi problémát jelentett. Az iparfejlődést ösztönző központosított orosz állam keveset törődött az alattvalók problémáival, akik rendkívül rossz körülmények között alacsony színvonalon éltek. A társadalom 80%-át a parasztok adták, akik vidéken, ősi falusi földközösségekben éltek. Az egyre gyarapodó létszámú munkások tömegszállásokon zsúfolódtak össze, az összlakosság több mint 75%-a pedig írni és olvasni nem tudó analfabéta volt. A 19. század második felében Európa többi országához képest az elmaradottság már nagyon nyomasztó volt, az életkörülmények pedig kiábrándítóan reménytelenek. A társadalmi és politikai elégedetlenség ezért az orosz hétköznapok állandó kísérője volt. Rendszeresek voltak az éhséglázadások, a sztrájkok, a tömegtüntetések, és megjelentek rendszerellenes szervezetek, reformmozgalmak, valamint a változást követelő politikai pártok is. A narodnyikok és az eszerek a legnépesebb társadalmi csoportban a parasztság felemelésében és az ő forradalmi erejükben bíztak. A szocializmus eszmét való irányzatok a munkásság mozgósításához fűztek nagy reményeket. 1898-ban alakult meg az Oroszországi Szociáldemokrata Párt, amelynek két frakcióját, az Európai Szociáldemokrata hagyományt követő mérsékelt mensevikek és a forradalmat akaró radikális bolsevikok alkották. Érdekérvényesítésre és reformokra azonban Oroszországban egyáltalán nem volt lehetőség, mert alkotmány nem létezett, és bármiféle szervezkedést, reformmozgalmat törvénytelennek bélyegeztek, ezért rendőrügynek tartottak. Az illegális mozgalmak bomlasztó üzenetei ellenére az orosz nép és a cár közötti szent kötelék, a monarchia évszázadokra visszanyúló tekintélye a 19. század végén még sérthetetlennek tűnt. II. Miklós cár trónra lépése után azonban ez a helyzet alapvetően megváltozott. A konzervatív nevelésben részesülő Miklós 1894-ben 26 évesen apja váratlan halála után lett minden oroszok cárja. Az általános vélemény az volt róla, hogy egy családját szerető, nyitott gondolkodású és művelt ember, de nem elég felkészült, befolyásolhatósága, erélytelensége miatt pedig nem alkalmas az uralkodói feladatok ellátására. Barátságos volt, mindig meghallgatta, akivel beszélt, már nem szeretett vitatkozni, és utólag sokszor másképp döntött, mint amit a beszélgetés során megígért, ezért kiszámíthatatlannak tartották. Tovább rontott a cár helyzetének megítélésén a felesége, Hesszeni Alexandra, akinek erős akarata és zárkózott természete volt. Bár a férje kedvéért felvette az ortodox vallást,
de az orosz kultúrát és a társasági életet nem kedvelte. Helyette gyógyítókkal, misztikusokkal, szent emberekkel vette körül magát az udvarban, akikkel bizalmasként bánt, és csak rájuk hallgatott. Az orosz történelemnek így lett legendás alakja egy szibériai paraszt, a hipnotikus tekintetű, okkult képességekkel rendelkező Grigori Rasputyin, aki Alekszandra cárné meggyőződése szerint egyedüliként volt képes a vérzékenységben szenvedő Alekszej Nikolájevics cárevics gyógyítására. Rasputyin a csodás képességei miatt a cári családban megbecsült emberré vált, ugyanakkor ezt a védettséget kihasználva botrányos életformát folytatott. Számos szentpétervári hölgy lett a szeretője, pénzért adott jóslatokat, részegeskedett, tivornyázott, a személye körül valóságos hisztéria bontakozott ki. Alekszandra rendkívül módon hallgatott Rasputyinra, ő maga pedig erős asszonyként határozottan befolyásolta a nem túl határozott cárt. Így alakulhatott ki ez a korabeli vélekedés, hogy a cárt és a környezetét a háttérből egy tanulatlan paraszt irányítja. A határozatlansága mellett a személyes ellenszem vezethette második Miklós cárt, amikor az orosz tisztikar biztatására 1904-ben igent mondott egy Japán elleni távol-keleti háborúra. A stratégiailag fontos Koreáért és a nyersanyagban gazdag Mandzsúriáért vívott háború azonban csak katonai kudarcok sorozatát eredményezte. Előbb egy váratlan támadással a japán hadihajók Port Arthur kikötőjében megsemmisítették a teljes csendes-óceáni orosz flottát, majd Csuzimánál a félvilágot körülhajózó balti flottát is, Mukdennél pedig a szárazföldön győzték le az orosz seregeket. A háborús kudarc, a hideg tél, a rossz élelmezési viszonyok 1905-ben felszínre hozták Oroszország összes belső feszültségét. Egy békésnek indult monarchiapárti tömegfelvonulás feloszlatása vérengzésbe torkollott, ami forradalmat robbantott ki. Országszerte sokasodtak a felvonulások, a tüntetések és a sztrájkok, míg a Fekete-tengeri flotta a Patyomkin nevű cirkálójának a legénysége is fellázadt. A bolsevikok már ekkor megpróbálták kihasználni a helyzetet, de tömegtámogatással nem rendelkeztek, a földkérdés megoldása érthetőbb követelés volt az orosz emberek számára, mint egy kommunista vízió. Végül az orosz hadsereg és a monarchia megmentésére spontán szerveződő fekete százas szabadcsapatok közös erővel állították helyre a rendet, az indulatokat pedig a cár alkotmányos jogok bevezetésére tett ígérete csillapította le. Az alkotmány elfogadása, egy korlátozott jogkörű törvényhozó testület, a Duma létrehozása és egy cárhoz hű kormány kinevezése konszolidálták a helyzetet, a bolsevizmus és más radikális csoportok háttérbe szorultak, a vezetőik emigrációba kényszerültek vagy börtönbe kerültek. A cári rendszer ideiglenesen megmenekült, de a bukását nem kerülhette el, amit az 1914-ben kirobbant első világháború következményei okoztak. A kezdeti harci sikerek után a keleti fronton fokozatosan védekezésre kényszerülő orosz hadseregtől az első 2 évben 2 millió áldozatot követelt a háború. A kaszárnyák tele voltak alig kiképzett újoncokkal, akik egyre kevésbé akartak a frontra vonulni. Második Miklós itt is óriásit hibázott, mert 1915-ben átvette a hadsereg főparancsnoki tisztét, ami azt jelentette, hogy a katonai kudarcokért innentől kezdve személyesen ő volt okolható. A hátország, főleg a 2 legnagyobb város, Moszkva és Petrográd élelmiszer ellátása akadozott, hiányzott a téli fűtéshez nélkülözhetetlen tüzelőanyag, folyamatosan emelkedtek az árak. A helyzetet az árak szabályozásával, jegyrendszerrel és kényszerbeszolgáltatásokkal igyekeztek orvosolni. A társadalom belefáradt a háborúba, és minden bajért a cárt, a cárnét és Rasputyint okolta. Ezt a helyzetet egy újabb kormány kinevezésével és a hírhedt cári kegyenc brutális meggyilkolásával sem lehetett már megmenteni. Napról napra erősödött a forradalmi hangulat. 1917 elején Petrográdon rendszeressé váltak a nélkülöző lakosság sztrájkjai és tüntetései, amiken egyre gyakrabban tűntek fel háborúellenes jelszavak. Végül az egyik, ilyen kenyeret követelő tüntetés a munkások és a petrográdi helyőrség katonáinak csatlakozása után forradalmi helyzetet teremtett. A város káoszba süllyedt, és az anarchikus állapotok miatt a népszerűtlen második Miklós cár lemondásra kényszerült. A helyzet annyira súlyos volt, hogy a cárnak és a családjának védőőrizetet kellett biztosítani. A cár lemondása után kettős hatalom jött létre, a hatalmat egyfelől egy ideiglenes kormány vette át, ami egy polgári demokratikus átalakulást jelentett Oroszországban. De megjelentek más országszerte hatalmat gyakorló szervezetek, a szovjetek is, amiknek tagjait a munkások, katonák és parasztok maguk közül választották. A szovjetekben ekkor jellemzően mensevik vagy eszer nézeteket valló tagok voltak többségben.
Az összoroszországi helyzet az ideiglenes kormány és a szovjetek intézkedései miatt némileg konszolidálódott. A demokratizálódott környezetben ezrek tértek vissza a hazájukba, az önként vállalt vagy kényszerű számüzetésből a különböző politikai csoportok, köztük a bolsevikok szabadon tevékenykedhettek. Az első világháború viszont tovább folytatódott, és Oroszország hadban álló fél maradt az Antant oldalán, ezért a német hatóságok a híres bolsevik vezetőt, Vladimir Iljics Uljanovot, forradalmi nevén Lenint és 30 társát egy lezárt vasúti kocsiban Skandinávián keresztül visszajuttatták Oroszországba. A németek az aktuális háborús céljaik miatt segítették Lenint, akitől az oroszországi helyzet destabilizálását, minimálisan a keleti front meggyengülését várták. Nem kellett csalódniuk. A tudományos szocializmus Marx által megfogalmazott téziseit merészen kritizáló és újra gondoló Lenin nem sokkal megérkezése után nyíltan meghirdette a szembefordulást a polgári kormánnyal, és minden hatalmat a szovjeteknek követelt. A mensevik és eszer többségű szovjetek idegenkedtek a bolsevikok radikális nézeteitől, ezért Lenin áprilisi felhívása visszhang nélkül maradt. A háborús környezetben azonban az ideiglenes kormány nem tudott megbirkózni a felhalmozódott problémákkal, és a hadigazdaság teljesen kimerítette Oroszországot. Ráadásul a kormány nyáron általános offenzívát rendelt el Németország ellen, ami eredményt nem, csak katasztrofális veszteségeket okozott. A katonák százával tartóztatták le és ölték meg tisztjeiket, tízezrek dezertáltak, s tértek vissza fegyveresen a hátországba, tovább fokozva a terjedő erőszakot. A parasztok fellázadtak és a nagybirtokosok ellen fordultak, kisajátították a földjeiket, több ezer udvarházat felégettek és sok száz embert meggyilkoltak. A nagyvárosok munkásai sztrájkoltak. 8 órás munkanapot, béremelést és társadalombiztosítást követeltek, majd fegyveres munkás alakulatokat, úgynevezett vörösgárdákat szerveztek. Az egykori birodalom peremvidékein a különböző népek és nemzetiségek önkormányzatot vagy teljes függetlenséget követeltek. A katonák, a parasztok, a munkások és a nemzetiségek eltérő célú követelései lehetetlenné tették a helyzet megfelelő kezelését. Az ideiglenes kormány többször átalakult, de megoldást nem talált. A bolsevikok viszont a saját javukra fordították a körülményeket, és a tömegek támogatásának elnyeréséért mindenkinek azt ígérték, amit azok hallani akartak. Békét, földosztást, reformokat, nemzetiségi jogokat. Szeptemberre Oroszországban ismét káosz uralkodott, és a moszkvai és a petrográdi szovjetekben már a bolsevikok voltak többségben. A petrográdi szovjet elnöke, egy tapasztalt szocialista politikus, a szintén emigrációból visszatérő Trocki lett. A bolsevikok központi bizottsága szeptemberben döntötte el, hogy eljött az ideje az erőszakos hatalomátvételnek. Az államcsíny megszervezésére egy forradalmi katonai bizottságot hoztak létre, aminek a kiválasztott vezetője Trocki lett. Egy alaposan végiggondolt terv alapján 1917. október 25-én a bolsevik katonai bizottság munkásokból, matrózokból és katonákból álló fegyveresei lezárták a fővárosba vezető utakat, megszállták a stratégiai pontokat, majd elfoglalták a kulcsfontosságú köz- és kormányépületeket. Az utolsó helyszín az ideiglenes kormány székhelye, a Téli Palota volt, amit a később megalkotott kommunista mítosszal ellentétesen a valóságban már nem kellett megostromolni. A túlerőben lévő benyomuló fegyvereseknek a palota őrsége egyszerűen megadta magát. Az októberi forradalmat követő napokban megalakult az első szovjet kormány, a népbiztosok tanácsa, aminek elnöke Lenin, külügyi népbiztosa Trocki, nemzetiségügyi biztosa Josif Dzsugasvili, vagyis Sztálin lett. A hatalmat a bolsevikok megszerezték Oroszországban, a kérdés az volt, képesek-e megtartani. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!